A Monori Vigadó díszterme adott otthont annak az emlékhangversenynek, amelyet Mocsáry Emma zongora művész és korrepetitor tiszteletére rendeztek születésének évfordulóján. A művészt a térségben és országosan is nagy tisztelet övezte. 40 éves pályafutása alatt alapító tanárként dolgozott a Gombai Református Művészeti Iskolában, tanított a Monori Zeneiskolában, és zongorakísérőként számos intézmény munkáját gazdagította. Munkáját több hazai és nemzetközi díjjal is elismerték. A tanítás mellett a Kammerton együttes tagjaként rendszeresen koncertezett, és megálmodója volt számos zenés, művelődés történeti előadásnak. Nevéhez fűződik a regionális zongora verseny elindítása is, amely máig lehetőséget ad a fiatal tehetségek bemutatkozására. Évtizedeken át a Gombai Református templom kántoraként és a gyülekezeti kórus vezetőjeként is szolgált. Az emlékhangversenyen 3 generáció művészei álltak színpadra, egykori növendékei, kollégái, valamint családtagjai. Özvegye Edőcs Tamás fuvolaművész, lánya Edőcs Fanni csembaló művész és 8 éves unokája Korb Lulu. A közreműködők több műfajt és korszakot is felölelve adták elő műsorszámaikat. Jacques Hilbert, Haydn, Mozart, Schubert és Bartók művei mellett megszólaltak reneszánsz darabok, valamint Piazzolla, Monk és Cole Porter jazz klasszikusai is. A műsort szaxofon együttes zárta Puskás Levente vezényletével. A hagyományteremtő céllal indított emlékhangversenyt idén már 3. alkalommal rendezték meg, tisztelegve egy felejthetetlen ember és kivételes művész tanár életműve előtt.